mai napon délután fél négykor érkezett a kapitányságra egy fiatalember, aki elmondta, hogy a Honvéd utca 11-ben lévő lakásában robbanószer van. A kollégák kimentek a helyszínre, megnézték a bejelentés valóságtartalmát, leellenőrizték. Ez alapján mégis annyit tudtak megállapítani, hogy valami gyanús eszköz van a lakásban. Értesítettük az Országos Rendőrfőkapitányság készületi rendőrségét, akiknek a tűzszerész kollégái 6-fél 7 környékén a városba megérkeztek. Ők különböző vizsgálatokat végeztek a tárgyon. Ez egy becsomagolt doboz volt végül is, ami átröntgenezték, különböző kutyákat indítottak, ami alapján valószínűsíthetővé vált, hogy ez robbanószer, robbanóanyag. Ezt követően szétszerelték a berendezést, ami alapján megállapították azt, hogy végül is ez egy házi gyártású gyújtóbomba, aminek a megsemmisítésének egy részét most látták is. Úgy tűnik, az elsődleges adatok alapján az kezd körvonalazódni, hogy 4 fiatal gyerek próbálkozott, és valami olyasmit hoztak létre, amitől ők is megértek, ezért értesítették a rendőrséget. Az elsődleges vizsgálatok alapján ez csak a lakásban lakókra jelentett veszélyt, a többi lakóra nem jelentett. Mindettől függetlenül, mivel nem tudtuk, hogy mi ez az eszköz, és a tűzszerészek sem tudták elmondani, hogy mire számíthatunk, az ő állásfoglalásuk alapján 14 szemét megkértünk, hogy hagyja el a lakását. Ez a szinten lévő, illetve a lakás alatt és felett lévő családokat érintette, akik másfél órát töltöttek távol a lakásuktól, utána visszaengedtük őket. Itt a készületi rendőrség kollégái, tűzszerészei semmisítettek meg olyan anyagot, amit nem tudtak elvinni Budapestre. Igaziból az anyag jellegét tekintve egy gyúlékony és kisebb helyen, tehát zárt helyen ez egy robbanást idézhet elő. Visszaélés robbanóanyaggal, robbanószerrel, ez egy meglehetősen súlyos bűncselekmény, 14 éven fölüliek az elkövetők, tehát büntethetőek. A büntetési tétel az nagyon sok mindenem múlik, azt lehet majd elmondani, hogy végig is erre az egészre pontot természetesen majd a bíróság fog rakni, vagy tenni. Még azt is meg kell állapítanunk, hogy valójában ez kiszerelte össze, mert még ez sem tiszta az első körben. Azt tudjuk, hogy van 4 fiatal személyünk, akinek a kihallgatásából hámozzuk ki azokat az adatokat, ami alapján majd az elkövető kiléte, ha nem mind a 4-ük, akkor az elkövető kiléte megállapítható.